Tascha Shri Balavi Pranam Nata Pada Sarujayoho Primaiva Tat Vraja Prema Sajatiyam Chitara. Of course, your ultimate goal is pure love for the lotus feet of Krishna. Természetesen a te végső célod a Krishna, az Úr Krishna lótuszlába iránti tiszta szeretet. The divine gopis, life and soul. Krishna gópik életének és lelkének. Love that follows the move of the Lord's own Vraja Bhumi. You seek no other goal than that. Az a szeretet, az Úr saját Vraja Bhumijának a hangulatát követi, semmilyen más célt ezen kívül ne keres. Here Narada defines both Gopakumar's desired goal and the correct means for achieving it. Itt Narada meghatározza Gopakumar vágyott célját és a helyes módszert, hogy elérje azt. The only effective means of achieving Krishna in Goloka is pure love. Az egyetlen hatékony módja annak, hogy elérjük Krishnát Golokában, az a tiszta szeretet. And the only proper objects of that love are the two lotus feet of Sri Gopinath. És ennek a szeretetnek az egyetlen helyes tárgya, az Sri Gopinath két lotuszlába. Nitharam tuparam premna Sri Krishna karuna varaha kasyap yuditya akasmadva kasyachit sadhana krama. But the prime cause of pure love for Sri Krishna is Krishna's full mercy. De a Sri Krishna iránti tiszta szeretetnek az elsődleges oka Krishna teljes kegye, which in someone may arise spontaneously and in someone else by gradual practice of devotional service. Ami egyesekben spontán módon felébredhet, valaki másban pedig az odaadó szolgálat fokozatos gyakorlása által. Dito dharam vidachanam bhakvan vapakasaranam sadhakas yukchati shastra gatyayam sadhanakramaha. Just as from a generous donor one might receive food already cooked, or the means and ingredients for cooking food oneself. So, according to the opinions of Scripture, one receives Krishna's mercy through a method of devotional practice, either regulative or spontaneous. Mint ahogy egy nagy lelkű adományozótól lehet, hogy már kész ételt kapunk, vagy pedig az eszközöket és a hozzávalókat a főzéshez. Ugyanúgy a Szentírások véleménye szerint Krishna kegyét az odaadó gyakorlaton keresztül kapjuk meg, vagy a szabályozott, vagy a spontán odaadáson keresztül. Though all the perfection in bhakti comes only by Krishna's mercy, there is still a need for different methods of sadhana. Bár minden tökéletesség a bhaktiban csupán Krishna kegyéből érhető el, mégis szükség van a szádhana különböző módszereire. To illustrate the point, we may consider the hungry people who should receive charity. Azért, hogy ezt a dolgot szemléltessük, belegondolhatunk az éhes emberek példájába, akiknek adományt kell kapniuk. Some should be given food
already cooked and offered to the Supreme Lord. Egyeseknek olyan ételt kell adni, ami már meg van főzve és fel van ajánlva a legfelsőbb úrnak. Others, like strict brahmanas who eat only what they have cooked themselves and offer to their own deities, should be given rice, other ingredients, and pots and fuel for cooking. Másoknak, a szigorú brahmanáknak, akik csak azt eszik meg, amit saját maguk főztek és felajánlottak a saját murtiaiknak, nekik rizst kell adni, más hozzávalókat, edényeket és tüzelőanyagot. Similarly, most aspiring Vaishnavas need to be purified from material contamination by regulative devotional service. Hasonlóképpen a legtöbb gyakorló vajsnavának meg kell tisztulni az anyagi szennyeződéstől a szabályozott odadó szolgálat által. Only a few souls, already pure, can enter directly into spontaneous loving service. És csak néhány lélek, aki már eleve tiszta, ők tudnak közvetlenül belépni a spontán odadó szolgálatban. Tattu lokika sarpandu buddhya prema vayhadijam viktam yirasya tat gopa gopi dasye pasyarjaya. Once one has overcome the obstacles on the path that arise from frailties like fear, one can then achieve pure love, in which one thinks of the Lord like a close friend in the ordinary world. For this, one must have a strong desire to serve the Lord in a manner of his gopas and gopis. Hogyha valaki felülkerekedett az akadályokon az út közben, amelyek az olyan gyengeségekbe fakadnak, mint a félelem, akkor elérheti a tiszta szeretetet, amiben az Úrra úgy gondol, mint egy közeli barátjára a hétköznapi világban. Ehhez erős vágyának kell lennie, hogy szolgálja az Urat a gópák és a gópik hangulatában. We're about to see Krishna. So we're reading how we can be qualified to actually see Krishna. Nem sokára fogjuk látni Krishnát, és ezért arról olvasunk, hogy hogyan váljunk ténylegesen képesítetté, hogy lássuk őt. Only spontaneous love can give that qualification. Csak a spontán szeretet adhatja meg ezt a képesítést. But we get to that stage of spontaneous love by purifying the heart through the regulated practices of devotional service. De a spontán odadásnak a szintjére azáltal jutunk el, hogy megtisztítjuk a szívünket a szabályozott odadó szolgálat segítségével. Sadhana bhakti. Sadhana bhakti. Sometimes immature devotees, they give up sadhana bhakti before they're purified because they hear that I can only get Krishna's darshan direct by spontaneous devotional service. Néha az éretlen bakták feladják a sadhana bhaktit, mert azt hallják, hogy Krishnának a darsanját csak a spontán odadó szolgálattal kaphatják meg. Now we're going to read the qualifications for achieving this special love for Krishna. Most el fogjuk olvasni, hogy mi az a képesítés, ami kell ahhoz, hogy megkapjuk a Krishna iránti szeretetet. When a serious devotee first sets his aim on following in the footsteps of the Goloka Vasis, the goal may seem far away. Amikor egy komoly bakta először azt a célt tűzi ki, hogy a Goloka Vásziknak a lábnyomait követik, akkor a cél nagyon messzinek tűnhet. He may begin his endeavor still encumbered by many material desires. És lehet, hogy a törekvése azt még sok anyagi vágy is beszennyezi. But the more he carefully studies the transcendental reality, the more he renounces his unsuitable desires. De minél figyelmesebben tanulmányozza a transzcendentális valóságot, annál jobban le tud mondani a nem megfelelő vágyairól. He then rises above the misgivings born of fear, reverence,
és utána felülemelkedik ezeken a tökéletlenségeken, amelyek a félelemből, a tiszteletből, a bizalmatlanságból és a szégyenből erednek. The real beginning of spiritual life, therefore, is to become free from material desires. A lelki életnek a valódi kezdete ezért az, amikor mentessé válunk az anyagi vágyaktól. Until the obstacles are overcome, the devotee sees the object of his devotion only as the supreme powerful, and so remains too fearful and respectful to have any real love for him. Amíg ezeket az akadályokat nem győzte le, a bakta az odaadásának a tárgyát úgy látja, mint a legfelsőbb, leghatalmasabb személy, és ezért túlzottan félelemmel és tisztelettel teli, hogy valódi szeretetet érezzen iránta. But later, when the devotee swims in the vast ocean of bhakti, the superficial waves of contrary impulses recede, and he is granted the super intelligence for friendship with the Supreme. De később, amikor a bakta a bhakti hatalmas óceánjában úszik, az ellentétes impulzusoknak a felszínes hullámai visszavonulnak, és megkapja azt a magasabb rendű intelligenciát, ami által barátkozhat a legfelsőbben. The devotee then approaches the Lord with such apparently worldly moods as that of a consort or a son, and serves his lotus feet accordingly. Akkor a bakta az Urat olyan látszólag világi hangulatokban közelíti meg, mint egy házastárs, vagy pedig mint a fiát, és ennek megfelelően szolgálja lótuszlábait. He renders pure devotional service as defined in the Padma Purana. Tiszta adandó szolgálatot végez, ahogyan ezt a Padma Purana meghatározza. Ananya mamata vishnau mamata prema samyuta bhaktir yuchyate bhishma pralado davanardai. When one develops an unflinching sense of ownership or possessiveness in relation to Lord Vishnu, or in other words, when one thinks Vishnu and no one else to be the only object of love, such an awakening is called bhakti by exalted persons like Bhishma, Prahlada, Uddhava, and Narada. Amikor valaki a birtoklásnak a tántoríthatatlan érzékét kifejleszti az Úr Visnuval kapcsolatban, vagy más szavakkal, amikor úgy gondolja, hogy az Úr Visnu és senki más az ő szeretetének az egyetlen tárgya, akkor ezt a felébredést bhaktinak nevezik az olyan emelkedett személyek, mint Bhishma, Prahlada, Uddhava és Narada. Jnana pradhanaya bhaktya sampadhyate prishta nama sankirtanojjalam. One develops that love by practicing the devotional service, whose main ways are meditation on and singing about the many Vraja pastimes of the Lord. That service becomes brilliant by Sankirtan of the Lord's most beloved holy names. Ezt a szeretetet azáltal fejlesztjük ki, hogy az odadó szolgálatot gyakoroljuk, amelyiknek a fő folyamata az, hogy meditálunk és énekelünk az Úr Vrajai kefteléseiről. Ez a szolgálat ragyogóvá válik az Úr legszeretettebb szent neveinek a szankirtanája által. Vaidhi Bhakti, which consists of 9 basic devotional practices, beginning with hearing, chanting, and remembering, prepares the devotee's heart for the awakening of prema, love of God. Vaidhi Bhakti, amely 9 alapvető odaadó gyakorlatból áll, a hallással, énekléssel és emlékezéssel kezdve, felkészíti a baktának a szívét a préma, vagyis az Isten szeretet felébredésére. Jnana and Dham, the general methods of remembering and chanting about the Supreme Lord and His pastimes, transform
in the advanced stages of sadhana into Krishna Nama Sankirtan, ecstatic absorption in the nectarian names of one's worshipable lords. A gyána és a gána az általános módszerei annak, hogy emlékezünk az Úrra és éneklünk róla, és a ketteléseiről. A szádana fejlett szintjein Krishna Nama Sankirtanává válik, vagyis extatikus elmerülésé az imádott Urunk nektári nevelébe. This Sankirtan is the most essential means for achieving prema. Ez a Sankirtan a legnélkülözhetetlenebb módja annak, hogy elérjük a prémát. By Nam Sankirtan, one easily realizes the full glories of Krishna and his pleasure potency. A Nama Sankirtan által könnyen megvalósítjuk Krishna teljes dicsőségét és az ő gyönyör potenciáját. Tat ekadasalokasya samge vivyaktanam sutaha priyasya abhitad vastu upaniyam priyatnataha. In the company of people whose only taste is for devotional service, in pure love, that love appears of its own accord. Yet one must try hard to keep it concealed. Azoknak a személyeknek a társaságában, akiknek csak a tiszta szeretetben végzett odaadó szolgálathoz van ízük, ez a szeretet önmagától megjelenik. Mégis keményen kell próbálkoznunk azon, hogy ezt rejtve tartsuk. The quickest way to achieve prema is to stay in the company of those who know its value. A leggyorsabb módja annak, hogy elérjük a prémát, az, hogyha azoknak a társaságában maradunk, akik ismerik ennek az értékét. The association of first-class pure Vaishnavas has the power to evoke prema in an aspirant's heart. Az első osztályú tiszta Vaisnaváknak a társulása rendelkezik azzal a hatalommal, hogy felébressze a prémát a törekvőnek a szívében. But when love for Krishna begins to mature, a devotee must be careful not to make a public show of his ecstasy. De amikor a Krishna iránti szeretet kezd megérni, akkor a baktának óvatosnak kell lennie, hogy ne mutassa ki nyilvánosan az extázisát. There is a saying, Gopaya Matri Jaravat. One should keep prema hidden, as one would conceal that one's mother has a paramour. Van egy ilyen mondás, hogy a prémát rejtve kell tartani, mint ahogy az ember eltitkolna, hogyha az anyjának volna egy szeretője. A devotee actually experiencing prema would never divulge his inner ecstasies just to establish a reputation for himself among Vaishnavas. Egy bakta, aki ténylegesen megtapasztalja a prémát, soha nem mutatná ki a belső extázisát, csak azért, hogy elismerést szerezzen a Vaisnavák között magának. Still, as indicated here by the word swataha, of its own accord, the situation of an ecstatic devotee is like that of an ordinary person, separated from a loved one long enough for time to cover the pain, yet not so long that meeting friends of his beloved won't suddenly plunge him again into agony. Mégis ahogy a svataha, vagyis önmagától szó jelzi ebben a versben, egy extatikus baktának a helyzete olyan, mint egy közönséges személy, aki a szeretőjétől elég ideje van távol, hogy ez befedje a bánatát, vagy a fájdalmát, és mégsem elég az az idő ahhoz, hogy amikor a szeretőinek a barátaival találkozik, akkor az nem ébresztené fel újra benne ezt a fájdalmat. The word prayasya is in the future tense, which implies that the injunction to keep prema hidden applies only before prema has fully appeared. Once fully developed, prema cannot be checked from showing itself whenever it wants. A prayasya szó jövő időben van mondva,
Ami azt jelenti, hogy ez az utasítás, hogy a prémát rejtve tartsuk, ez azelőttre vonatkozik, mielőtt a préma teljesen megnyilvánulna. Ha teljesen kifejlődik, akkor a prémát nem lehet megakadályozni abban, hogy megmutassa magát akkor, amikor akarja. Tat karma jnana yoghadi sadhana duradapstitam sarvatra nairapeksena bhushitam dhanyamulakam. That loving devotional service is far different from disciplines such as karma, jnana, and yoga. At every stage, it is decorated by indifference to them, and its root is danya, utter humility. Ez a szeretetdalma szolgálat messze különbözik az olyan folyamatoktól, mint a karma, gyána és a jóga. Minden egyes szinten az irántuk érzett közömbösség díszíti, és a gyökere az pedig a danya, vagyis a legmélyebb alázat. The question here is whether prescribed duties and other methods of purification should be continued along with devotional service. A kérdés itt az, hogy az előírt kötelességek és a más tisztulási folyamatokat továbbra is folytatni kell az adandó szolgálat mellett. Should one keep on with the karma, the following the varnashram regulations, or jnana, the cultivating of discrimination between spirit and matter? What about the eightfold practice of yoga and meditation and samadhi? And what about renunciation, chanting mantras, and other disciplines? Folytatni kell a karmát, a varnásama szabályozás követését, vagy a gyánát, kultiválni a különbséget a lélek és az anyag között. És mi van a jóga 8 fokú folyamatával és a meditációban, a szamadhiban? És mi van a lemondással, a mantrák éneklésével és más folyamatokkal? The fact is that prema is not achievable by other methods, such as karma and jnana. Devotees should therefore disregard those methods and simply busy themselves with the devotional service of hearing, chanting, remembering, and so on. A tény az, hogy a prémát nem lehet elérni más módszerekkel, mint a karmával vagy a gyánával. A baktáknak ezért figyelmen kívül kell hagyni ezeket a módszereket, és egyszerűen az odaadó szolgálatban kell lefoglalni magukat, a hallásban, éneklésben, emlékezésben és stb. Bhakti yoga in all its phases of practice and achievement in this life and the next is always decorated with the ornament of indifference to material desires. A bhakti yoga minden a gyakorlásának és az eredményének minden szintjén ebben az életben és a különbözőben is mindig díszíti az anyagi vágyak iránti közömbösségnek az ékszere. This holds true whether bhakti is performed internally with the subtle body or externally with one's physical body and senses and the body's external possessions. Ez akkor is igaz, hogyha a bhaktit belülről a finom fizikai testen végezzük, vagy kívülről a fizikai testen, az érzékekkel és a test külső vagyon tárgyaival. When one allows secondary means and goals to become prominent, one deviates from bhakti. Ha valaki engedi, hogy a másodlagos módszerek és célok előtérbe kerüljenek, akkor eltérül a bhaktiról. The most essential support and a candidate for pure bhakti must always take help from it is utter humility. A leglényegesebb támogatás és a tiszta bhakti várományosának mindig ezt igénybe kell vennie, az a legmélyebb alázat. Yinasādhāranāt shabda dhamma bhuti siddhatmani sarvotkarshanvite pisya buddhaista dainyamishyate. Wise men define dainya
as the state in which one always thinks oneself exceptionally incapable and low, even when endowed with all excellences. A bölcsemberek úgy határozzák meg a danyát, mint azt az állapotot, amiben az ember mindig kivételesen képesítetlennek és alattasnak tartja magát, még akkor is, hogyha minden kiválósággal rendelkezik. Narada's own definition of dainya distinguishes his use of the word from other possible meanings, such as poverty. Náradának a saját meghatározása a danyával kapcsolatban megkülönbözteti az ő szóhasználatát más lehetséges jelentésektől, mint például a szegénység, becoming selfless by not accepting charity, vagy hogy önzetlenné válunk azáltal, hogy nem fogadjuk el az adományokat, and being free from egotism. és hogy mentesek vagyunk az egoizmustól. Someone might say that the quality of thinking oneself very fallen may also be seen in persons who are simply lazy, or those who abandon auspicious work, or indulge in sinful acts. Valaki azt mondhatja, hogy az a tulajdonság, hogy valaki nagyon elesettnek gondolja magát, azt azokban a személyekben is lehet látni, akik egyszerűen lusták, vagy azok, akik feladják a kedvező cselekedeteket, vagy bűnös tetteket végeznek. Therefore, Narada specifies that one who actually has dainya is endowed with all good qualities. Ezért Narada kifejezi azt, hogy aki valójában rendelkezik a danyával, az minden jó tulajdonsággal rendelkezik. For instance, such a person observes positive and negative regulations. Például az ilyen személy követi az előírásokat és a tiltó szabályokat. He is free of false ego. Mentes a hamiségótól. And he has a healthy fear of material life. És egészséges félelemmel rendelkezik az anyagi léttel. Furthermore, though Narada doesn't say so, transcendental dainya is a state of extreme agitation that can lead to tears and other ecstatic outbreaks. És ezen kívül, bár Narada ezt nem fejezi ki, a transzcendentális danya az a rendkívüli izgatottságnak az állapota, ami könnyekhez és más extatikus megnyilvánulásokhoz vezet. Yaya vachi yaya dhainyam matya chaskaya metiyat tamyatnena bhajet vidvam tat virudhani varjayat. An intelligent person should carefully cultivate speech, behavior, and thinking that fix him in utter humility, and anything that stands in the way of it, he should avoid. Egy intelligens személynek körültekintően kell kultiválni a beszédet, azt a fajta beszédet, viselkedést és gondolkodásmódot, ami rögzíti őt az alázatban, és mindent, ami ennek az útjában áll, azt pedig el kell kerülnie. As Maharaj nicely spoke about this morning, at the beginning of this class, this is actually the purpose of material resistance. Ahogy Maharaj nagyon szépen elmagyarázta reggel a leckéjében, ez az anyagi világnak a célja. It's the purpose of all of the complicated and sometimes horrible things that happen to us, every one of us in this material world. Ez a célja annak az összes bonyolult és néha szörnyű dolognak, ami történik velünk minden egyesünkkel ebben az anyagi világban. No one can avoid setbacks. Senki nem kerülheti el a kudarcokat, Reversals in life. a nehézségeket az életben. Can you think of anyone, can anyone in the room think of anyone, one person who has not experienced some kind of obstacle or setback or calamity or complication in one's life? Itt, aki a szobában van, azok közül van-e valaki, akinek eszébe jut valaki, akinek soha az életében nem volt semmiféle kudarc, vagy nehézség, vagy akadály, vagy bonyodalom? This is because
Everything that happens to us in this life, good, bad, or indifference, is only for one purpose. Ez azért van, mert minden, ami ebben az életben történik velünk, jó dolgok, rossz dolgok, vagy közömbös dolgok, is to give us an opportunity to show Krishna that our devotion, our faith is unflinching. Egyetlen egy célja van, hogy egy lehetőséget adjon nekünk, hogy megmutassuk Krishnának azt, hogy a mi odaadásunk és hitünk benne, az tántoríthatatlan. And the state of consciousness that allows us to achieve this is being described here by Narada Muni. És az a tudatállapot, ami lehetővé teszi a számunkra, hogy ezt elérjük, azt itt leírja Narada Muni. It is humility. Ez az alázat. Without humility, one cannot achieve prema. Alázat nélkül nem érhetjük el a prémát. Not the kind of humility that we sit in the corner, cowering, afraid to do something because we're going to make a mistake. Someone will point out some defect. Nem az a fajta alázat, hogy a sarokban ülünk és nem merünk semmit sem csinálni, mert hát a hibát követünk el, vagy pedig valaki rámutat a hibánkra. A person with real humility is decorated with all good qualities. Egy valódi alázattal rendelkező személy minden jó tulajdonsággal is rendelkezik. Therefore, one of the 26 qualities of a Vaishnava is that he's expert. Ezért a Vaishnava 26 tulajdonságok közül az egyik az, hogy ő szakértő, jártas mindenben. Expert means whatever he undertakes, he does with expertise. Not that everyone can do everything. Whatever one does with expertise. Ez azt jelenti, hogy bármi, amiben belefog, azt szakértelemmel fogja végezni. Persze nem azt jelenti, hogy mindenhez ért, de amit csinál, azt szakértelemmel végzi. So we should know this. Ezt tudnunk kell. And we should cultivate this understanding. És kultiválnunk kell ezt a megértést. Krishna expresses this all through the Gita. Krishna az egész Bhagavad Gita-ban elmagyarázza ezt. He explains at the end of the 12th chapter what qualities in a devotee makes the devotee dear to him. 12. fejezet végén elmagyarázza, hogy mik azok a tulajdonságok a baktában, amik kedvessé teszik őt Krishna számára. And if you remember correctly, most of those qualities have to do with being equipoised in the face of the dualities of material existence. És ha emlékeztek rá, akkor a tulajdonságok legtöbbje arról szól, hogy hogyan legyünk közömbösek az anyagi lét kettőségeivel szemben. And not just sometimes, but many times, in order to prove this, Krishna will arrange, will organize for his most elevated devotees to experience apparently the most dangerous situations. És nem csak néha, hanem nagyon sokszor Krishna olyan elrendezést fog tenni, hogy a legemelkedettebb baktái a legnehezebb helyzetbe kerüljenek. Look at Devaki. Nézzük meg Devakit, The mother of Krishna. Krishna anyukáját. She put almost killed by her own brother. Majdnem megölt a saját bátyja. Put in prison. Börtönbe tették. Her children, one after the other, were killed in front of her eyes. Szemei előtt megölték a gyerekeit egyenként egymás után. By her own brother. Saját bátyja ölte meg. The mother of Krishna. Krishna anyukája. Because we need appetite. Azért, mert kell, hogy legyen étvágyunk. And the difficulties are meant to give us more and more appetite for being with Krishna. Ezek a nehézségek, ezeknek az a cél, hogy egyre több étvágyat gerjesztenek bennünk, hogy Krishnával akarjunk lenni. So when we see the difficulties of material existence in this light, through the eyes of this knowledge, És amikor az anyagi létezésnek a nehézségeit ebben a fényben nézzük, ennek a tudásnak a szemével, even though externally there may be so many catastrophes, internally we're not disturbed. Lehet, hogy külsőleg olyan sok katasztrófa van, de belsőleg nem vagyunk zavarban. And what is the symptom of being not disturbed? És mi a szimptomája annak, hogy nem vagyunk zavarban? Our devotional service continues under all circumstances. Az
odaadó szolgálatunk minden körülmények között folytatódik. There's a saying in English, fair-weathered friend. Fair-weathered friend. It means, I'm your friend as long as things are nice. Van egy ilyen... Things go a little, then I'm no longer your friend. This is a fair-weathered friend. Van egy ilyen kifejezés angolul, hogy amíg jó az idő, addig a barátom vagyok. Amíg minden rendben van, addig barátok vagyunk. Krishna doesn't like fair-weathered friends. Krishna nem szereti az ilyen viszonylagos barátokat. Why? Miért? Because when one actually awakens pure love for him, that love is so powerful that he becomes bound by that love. Azért, mert hogyha valakiben felébred a tiszta szeretet Krishna iránt, akkor ez a szeretet olyan erős, hogy ez megköti Krishnát. He becomes controlled by that love. Krishnát irányítani kezdi ez a szeretet. Therefore he doesn't give it to just anyone. Ezért nem adja oda bárkinek. He only gives it to rare souls who have been tested. Csak nagyon ritka lelkeknek adja oda, akiket levizsgáztatott. Who have been tempered. Akiket megedzett. By the fire of ordeal. A megpróbáltatások tüzében. And that's what this material world is. That's the purpose of this material existence. És erről szól az anyagi világ, ez a célja. Coal is one of the dirtiest substances that exist. Right now they're having this huge crisis because they're burning so much coal. It's contaminating the earth so much because it's so filthy. A szén az egyik legpiszkosabb dolog, ami létezik a világon. Most nagy krízis van ebből, hogy égetik, sok szenet égetnek, és az egész környezetet beszennyezik. But what is a diamond? De mi a gyémánt? What is a diamond? A diamond is nothing but carbon, coal, put under great pressure for a very long time. A gyémánt az nem más, mint szén, ami nagy nyomásnak van kitéve hosszú időn keresztül. Coal becomes diamond. Szénből gyémánt lesz. Heart of the conditioned soul, by executing devotional service under all circumstances, in all places and time, for a long time, becomes pure. A feltételekhez kötött léleknek a szíve, aki végzi az odaadó szolgálatot minden körülmények között, hosszú időn keresztül, az ön megtisztul. Real humility can only be achieved as we approach Krishna. A valódi alázatot csak akkor érhetjük el, amikor megközelítjük Krishnát. As we perceive Krishna's presence. Amikor tapasztaljuk Krishna jelenlétét. Within our own hearts. A saját szívünkben. Within the hearts of everyone else. És mindenki másnak a szívében. Especially on the altar. És különösen az oltáron. At least that much. Legalább ott. But as that love grows from the altar, and we're living right now at this moment in a place where the cleanliness that is demanded by the standards of Archana are being expanded by the mercy of a pure devotee to more and more places until the whole atmosphere is clean. Tehát olyan helyen élünk, hogy azok a tisztasági elvek, amelyek szükségesek a Murti imádathoz, azokat egyre jobban kiterjesztik, egyre több helyre, és ezáltal az atmoszféra is egyre tisztább lesz. Srila Prabhupada explained to us that the symptom of one who is serious is his attention to detail. Srila Prabhupada elmagyarázta, hogy annak a szimptomája, hogy valaki komoly, az, hogy odafigyel a részletekre. And when that seriousness pervades our being, whatever we do in our hearing, in our chanting, in our serving, in our cleaning, in our befriending, in our raising our children, in our cooking, in our administration, in our preaching, in our outreach, whatever we do. Hogyha ez a figyelem a részletekre, ez kiterjed mindenre, minden szolgálatra, amit végzünk, akár a gyereknevelés, akár a főzés, vagy a prédikálás, vagy a menedzsment, vagy bármi, amit csinálunk. It will be done with extreme attention
Nagyon nagy figyelemmel fogjuk végezni, a részletekre oda fogunk figyelni. Shigo Kumar Uvacha Mantri Prabhada Bhakyam Tat Swavinyam Nyaya Primitam Nishamya Nitaram Prito Bhagavan Narado Pravi. Shigo Kumar said, the statements of that vested counselors were all reasonable, and they were accorded with Narada's own heart. So when the great Narada heard them, he was extremely pleased. He then spoke in reply. Sigopa Kumar azt mondta, ennek a legjobb tanácsadónak az állításai mind észszerűek voltak, és megfeleltek Nárada saját szívének. Ezért amikor a nagy Nárada hallotta őket, akkor nagyon elégedett volt, és utána ezt válaszolta. Sri Narada said, "O Uddhava, you truly must have great affection for the residents of that land, for you have spoken your good advice to help this boy quickly achieve what he desires." Sri Narada azt mondta, ó Uddhava, bizonyára nagy szeretet fűz téged ennek a földnek a lakóihoz, vagy annak a földnek a lakóihoz, mert a te jó tanácsodat annak érdekében mondtad el, hogy segítsenek a fiúnak hamar elérni azt, amire vágyik. You know the supreme greatness of that Vraja Bhumi. You left Lord Krishna, your worshipable deity, and resided there a long time. Te ismered annak a Vraja Bhuminak a legfelsőbb nagyságát, elhagytad az Úr Krishnát, az imádandó Murtidat, és hosszú ideig éltél ott. Sri Narada said, O glorious one, beloved of the hero Vraj, please know that soon your purpose will be achieved. Long ago, great fortunate one, I concluded that this would happen. Sri Narada azt mondta, ó dicsőséges Vraja hősének a szeretetje, kérlek, tudd, hogy hamarosan a célodat el fogod érni. Hosszú idővel ezelőtt, ó nagyon szerencsés, én már levontam ezt a következtetést, hogy ez meg fog történni. Yayarit chubarahiksyan mahakautukatopide ritam bhava vishenena tattaloke judikshanam. Your naivety let you feel the piqued curiosity of a simple heart, free from agitation. Thus, you enjoy the special ecstasy of discovering Lord Achyuta on every planet. A te naivitásod lehetővé tette azt, hogy érezd ennek az egyszerű, zavartól mentes szívnek a gyermeki kíváncsiságát. Így megtapasztaltad azt a különleges extázist, hogy az Úr Achyutát minden egyes bolygón felfedezted. Commentary by Sanatana Goswami, very important commentary. Please listen carefully. Misery may sometimes intensify affection, but what is the use of ignorance? Sanatana Goswami kommentárja nagyon fontos dolgokat mond.
A szenvedés az néha megnöveli a ragaszkodást, de mi az értelme a tudatlanságnak? Narada answers that on Mahaloka and other planets, Gopakumar's simplicity allowed him to see in a very pure, loving mood the personality of God. Nálad azt válaszolja, hogy Mahallókán és a többi bolygón Gopakumára egyszerűsége lehetővé tette az ő számára, hogy nagyon tiszta, szerető hangulatban lássa az Istenség személyiségét. A mind filled with all kinds of knowledge becomes easily agitated by critical thoughts and is not free to enjoy enthusiasm like the mind of a simple person. Egy olyan elme, amelyik mindenfajta tudással tele van, könnyen izgatottá válik a kritikus gondolatoktól, és nem tudja szabadon élvezni a lelkesedést, úgy, mint egy egyszerű embernek az elméje. Had Gopakumar been more sophisticated, he would not have been able to discover the Supreme Lord in his various aspects with as much sincere affection, and would not have derived as much joy from the Lord's darshan. Hogyha Gopakumar ennél ilyen bonyolultabb lett volna, akkor nem lett volna képes arra, hogy felfedezze a legfelsőbb urat a különböző aspektusaiban, annyi őszinte szeretettel, és nem tudott volna annyi örömet meríteni az Úr darsanyából. Persze ez nem azt jelenti, hogy a tudatlanságot kell kultiválni. A tudást kell kultiválni. I once heard Vranja, when he was giving a talk on the disappearance of Srila Prabhupada a few years ago in Govardhan. He said a very nice phrase, very nice sentence. He said, Gopi Paranandana Prabhu tartott előadást Srila Prabhupada eltávozása napján néhány évvel ezelőtt Govardhanban, és egy nagyon szép mondatot mondott. He said, it's not what you know. Nem azt számít, hogy mi az, amit tudsz, it's who you know, hanem hogy ki az, akit ismersz, and what you are. és hogy mi vagy. That allows us to act properly. Mert ez segít abban, hogy helyesen cselekedjünk. Simplicity. Az egyszerűség. Srila Prabhupada said, Krishna consciousness is simple for the simple. Srila Prabhupada azt mondta, hogy a Krishna tudat egyszerű az egyszerűeknek. This doesn't mean that we become simpletons, ignoramus, stupid. De nem azt jelenti, hogy ostobává válunk, It means we become simple-hearted. hanem hogy egyszerű, őszinte lesz a szívünk. And what is the symptom of simple-heartedness? És mi ennek a szimptomája? If someone comes to you and asks you about something, Valaki odajön hozzád és kérdez tőled valamit, you will divulge the truth, akkor átadod az igazságot. even if it's to an enemy. Még akkor is, hogyha az ellenségnek. And then your heart is free. És akkor a szíved szabad. Nothing to hide. Semmit nem akarsz eltitkolni. This is the purpose of purifying your heart by following the regular principles of Bhakti Yoga very strictly. Ez a célja a szív tisztításának és a Bhakti Yoga szabályozó elveinek a szigorú követésének. The heart becomes simple, Hogy a szív az egyszerű lesz, clean. tiszta. And then when we see Krishna, És amikor látjuk Krishnát, when Krishna appears, mikor megjelenik, then our love springs forth for Krishna automatically. akkor automatikusan felébred a szeretetünk iránta. Nachchatu bhavan sigram swadirga vishta siddhaye bhaktudim rajabhutim tam dadashri kirti vardinim. So now go quickly to the Vraja Bhumi of the third district, which enhances the fame and splendor of the earth. Go fulfill the desire you have held for so long. Most gyorsan menj a Mathura körzetében levő Vraja Bhumiba,
amelyik a Földnek a hírnevét és ragyogását fokozza. Menj oda és teljesítsd be azt a vágyat, ami olyan sok ideje dédelgettél. In Vrindavan on earth, Gopakumar will finally see the lotus feet of Sri Madan Gopal. A földi Vrindavanban Gopakumar végre látni fogja Sri Madan Gopal lótuszlábait. How Vrindavan increases the earth's beauty and reputation is described by the gopis of Vrindavan. Azt, hogy Vrindavan hogyan növeli a föld szépségét és hírnevét, azt vrindavani gópik leírják. Vrindavanam sakibuvo vinanokti kirtim yat devaki sutapadam ujalakta lakshmi govinda venumanumatta majuda nityam prakshad visham avararat yatamasta satvam. Oh friend, Vrindavan is spreading the glory of the earth, having obtained the treasure of the lotus feet of Krishna, the son of Devaki. The peacocks dance madly when they hear Govinda's flute, and upon seeing them from the hilltops, other creatures all become stunned. Ó barátaink, Vrindavan terjeszti a föld dicsőségét, miután megkapta Krishna lótuszlábainak a kincsét, Devaki fiáé. A pálvák őrülten táncolnak, amikor hallják Govinda fuvaláját, és amikor őket látják a hegytetőről, akkor a más élőlények mind megdermednek. So we are very fortunate. Szóval mi nagyon-nagyon szerencsések vagyunk, That Vraja is manifesting itself here. Vraja megnyilvánítja magát itt, And giving us a taste of these things. és ezeknek a dolgoknak az ízét adja nekünk. This was Srila Prabhupada's dearmost desire. Ez volt Srila Prabhupada legkedvesebb vágya, That there be places all over the earth hogy az egész Földön legyenek olyan helyek, which are replicas of Vrindavan, amelyek Vrindavannak a másai, so that the conditioned souls can come here, hogy a feltételekhez kötött lelkek ide jöhessenek, see the lotus feet of Radheshan, és láthassák Radheshan lótuszlábait, have the association of simple-hearted, pure devotees of the Lord, és az Úr egyszerű, tiszta szívű baktáinak a társaságát megkapják, and taste the nectar of real love. és megízleljék az igazi szeretetnek a nektárját, Which everyone in the material universe is hankering for. amire mindenki áhítozik ebben az anyagi univerzumban. And no one but the pure devotees of Sri Krishna have. És Sri Krishna tiszta baktáink kívül senki nem rendelkezik vele. So we should count our fortune. Ezért meg kell becsülni a szerencsénket. We should cultivate intense gratitude És nagyon erőteljes hálát kell érezni, that we have been given so many wonderful things. hogy ilyen sok csodálatos dolgot kaptunk. The literatures, Ezeket az irodalmakat, the food, prasadam, a prasadamot, the fragrant festival atmosphere of this place. ezeket a csodálatos fesztiváloknak az atmoszféráját ezen a helyen. And we should give ourselves És oda kell adni magunkat, without hesitation habozás nélkül, to Krishna Krishnának, and to Krishna's holy name. és Krishna szent nevének. And in that way we will see Krishna. És akkor látni fogjuk Krishnát. There's seeing Krishna and then there's seeing Krishna. There's seeing Krishna and then there's seeing Krishna. Van, amikor látjuk Krishnát, és van, amikor tényleg látjuk. And when you see Krishna, tears will shoot from our eyes. We will not be able to stop it. És amikor tényleg fogjuk látni Krishnát, akkor spiccelni fognak a könnyek a szemünkből, nem is tudjuk megállítani. Our hearts will melt. És a szívünk el fog olvadni. And the whole reason for this material existence is to cultivate the
eagerness for that. És ennek az anyagi létnek az egyetlen célja, hogy ezt a maguságot kifejlesszük erre. Consciously cultivate the eagerness, the extreme, intense desire for that moment. Tudatosan kultiválni kell ezt az erőteljes vágyat arra, hogy ezt elérjük. When our hearts will melt when we chant Hare Krishna in the company of the devotees. Amikor a szívünk elolvad a Hare Krishna éneklése közben a bakták társaságban. And we will taste real humility. És akkor megtapasztaljuk, megízleljük a valódi alázatot. The lens through which we will see everyone as greater than ourselves. Azt a lencsét, amin keresztül mindenkit nagyobbnak látom, mint önmagunkat. And we will become genuine servants. És valódi szolgákká válunk. We pay our obeisances to one another. Feleljük a hódolatunkat egymásnak. As Vaishnavas. Vaisnavaként. Why? Miért? Because Krishna is in the heart. Azért, mert Krishna a szívünkben van. And the soul of a Vaishnava is in the heart, acknowledging the presence of Krishna in the heart. És a Vaisnavának a lelke a szívben elismeri Krishna jelenlétét a szívben. Therefore we pay our obeisances. Ezért feleljük a hódolatunkat. Without reservation. Mindenféle visszafogottság nélkül. This mentality attracts Krishna. Ez a mentalitás vonzza Krishnát. And only if Krishna chooses you. És csak akkor, hogyha Krishna kiválaszt téged. Only if you receive that full mercy. Hogyha megkapod a teljes kegyét. In which Krishna chooses you. Amiben Krishna kiválasztott téged. Will he appear? Akkor fog megjelenni. And in the meantime, we have this wonderful mercy of being able to see the lotus feet of Radha, whatever our situation is. És közben megkapjuk ezt a csodálatos kegyet, hogy láthatjuk a Radha lótuszlábait, mindegy, hogy milyen helyzetünk. He's so kind. Annyira kegyes. So kind. Annyira kegyes. That he deserves our full attention. Ezért megérdemli a teljes figyelmünket. He has everything. Neki mindene megvan. There's nothing that we can gather, collect, fashion that Krishna isn't already have unlimitedly more wonderful than we can imagine. Krishna mindenre rendelkezik, nincsen semmi, amit összegyűjthetünk, vagy szerezhetünk, és odaadhatunk neki, amivel már nem rendelkezik végtelen mennyiségben. Then what does he want? Akkor mit akar? He wants our love. Szeretetünket akarja, semmi más. Devotional service is not an external affair. Az adott szolgálat nem egy külső dolog. Devotional service has everything to do with the quality of our hearts. Az adott szolgálatnak ahhoz van elsődlegesen köze, hogy milyen minőségű a szívünk. And in these wonderful kirtans that are now famous all over the world, these new Vraja Dham kirtans are famous all over the world. Ezekben a csodálatos kirtanokban, az új Vraja kirtanokban, amelyek az egész világon híresek már. Please don't take it for granted. Persze, ezt ne vegyétek magától értetően. That's why we come here every year. De ezért jövök ide minden évben. So we won't lose that edge. Hogy ne veszítsük el ezt az érzést. So we won't take it for granted. Úgyhogy ne vegyétek természetesnek. So we won't mistake laziness for humility. És ne tévesszük össze a lustaságot az alázattal. With all humility, we will do something wonderful for Krishna. És minden alázattal valami csodálatosat csinálunk Krishnának. Hare Krishna. Hare Krishna. Prabhupada ki jai, Radha Shyam ki jai, Prabhupada ki jai, Prabhupada ki jai, Janardana Muni ki jai, Guru ki jai, Hare Krishna. Thank you.